Sziasztok, Ádám vagyok, a Huawei blogot nézitek, és az új Huawei AP08Q típusú 10.000 mAh gyors töltővel rendelkező külső akkumulátort fogom most bemutatni. Ez már Magyarországon is megjelent több formában. Egyrészt önmagában megvehető, giftboxban megkaphatod akár, illetve egyes modellekhez néha egy promócióban adja a Huawei hivatalos viszonteladó partnere vagy partnerei. Így igazából több módja is van arra, hogy megszerezd ezt a külső aksit. Maga a cucc rendkívül kisméretű, kompakt, amint látható egy ilyen keresztirányú mintázat van a felületén. Kicsit hasonlít nekem talán az Y6 Pro-nak a hátlapjára. Ez a 10-es nyilván jelző 10.000 mAh kapacitásról beszélünk, ahhoz képest egyébként nem olyan nagy, olyan 20-21 dekagramm súlya, azt hiszem, hogy 216 gram a teljes egészében, ezzel azért nehezebb, mint a telefonok, viszont nem sokkal, ugye a mérete az hasonló egyébként. Vastagságra 15,5 mm-ről beszélhetünk, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy mintha két telefont egymásra tennénk, itt jön ki talán ez a súlybeli különbség is. Viszont abszolút kisméretű, kompakt, tehát egy külső akkumulátorhoz képest teljesen átlagos, normális mérete van. Itt az oldalán találunk egy gombot, illetve 4 kis ledet. Tehát, hogyha ezt megnyomjuk, akkor jelzi, hogy milyen szinten van a töltöttségi állapota. 100%-ig feltöltött, 75-ig, 50-ig, illetve 25%-ig feltöltött állapotot tud mutatni, illetve elvileg, hogyha ezt a gombot újra, vagy ha hosszan megnyomjuk, akkor újraindítja az akkumulátort. Ez gyakorlatilag egyébként nem nagyon tudom, hogy mit is jelentene, tehát nyilván egy akkumulátornál túl sok újraindításra talán nincs is szükség, de ilyet is kínál használati útmutató szerint a cucc. Amint látható, a bal felső sarkában van egy ilyen kis akasztónak hely, bár én nem kaptam a giftboxban hozzá, de elvileg egy kis nyakba akasztót, vagy bármi karabinet, vagy bármit rá lehet tenni, és akkor ezáltal gond nélkül lehet ezt így felakasztani akár táskába, hogy ne veszítsük el, vagy mindig kéznél legyen, ami egy tök hasznos funkció. Igazából ilyesmi nagyon kevés külső akkumulátor dizájnon található meg. Tehát tetején vannak a csatlakozók, van is rajta egy kis ragasztó csík, amit most leszedek. 3 csatlakozót látunk. Egyrészt, ami érdekes, az a bemenet, hiszen van egy micro USB, illetve egy USB Type-C bemenet. Ez utóbbi sajnos tényleg csak bemenet, tehát hogyha USB-C, USB-C kábelünk lenne, akkor azzal nem tudjuk tölteni USB-C-n keresztül, tehát ezen az USB-C porton keresztül a másik eszközt. Tehát ezzel a 2 csatlakozóval kizárólag a powerbank belső 10.000 mAh akkumulátorát tudjuk feltölteni. Ez igazából annyiból előny, egyrészt ugye a középkategóriás modellekhez még mindig micro USB töltő jár, amilyen feltölthető, viszont az új készülékekhez már USB-C. Hogyha elmegyünk akárhova kirándulni, elutazunk vagy bármi, nem kell több kábelt, illetve akár több csatlakozóval ellátott kábelt is vinnünk, nem kell erről gondoskodni, hanem a készülék gyári töltőjével ugyanúgy feltölthető lesz a külső aksi, ahogyan a telefon is. Tehát ha mondjuk egy P10 Lite-unk van micro USB-s töltővel, akkor azzal is fel tudjuk tölteni. Viszont ha egy P10-ünk van, vagy esetleg egy Mate 9-ünk USB-C-vel, akkor egyszerűen a gyári USB-C töltőivel fogjuk feltölteni. Van egy hagyományos USB Type-A csatlakozónk is, ez lesz az, amiben akkor dugjuk bele a töltőkábelt, hogyha a beépített akkumulátorról szeretnénk feltölteni más terméket, itt akár ugye telefont is. Előbbi példánál megragadva rögtön belenyomhatjuk akár a P10, akár a P10 Lite kábelét is, és ezzel tudjuk tölteni a készüléket. Sajnos csak egy csatlakozó van rajta ebből a szempontból, ami azt jelenti, hogy több eszközt egyszerre nem tudunk tölteni, bár igazából én az elmúlt évek alapján viszonylag kevés olyan élethelyzetet találtam, amikor tényleg 2 eszközt akartam párhuzamosan már pedig tölteni. Szóval ebből a szempontból szerintem annyira ez nem lesz probléma. Hogy magáról a teljesítményéről is beszéljek, ez egy Quick Charge kompatibilis
külső akkumulátor, ami annyiból fontos, ugye nagyon sok külső akkumulátor 5 volt 1 vagy 2 amperrel tud tölteni, ami nem egy túl nagy teljesítmény. Ez viszont akár 18 wattos teljesítménnyel is tölthet. Úgyhogy a Huawei gyors töltője mellett támogatja a Qualcomm Quick Charge 2.0-át is. Ez azt jelenti, hogy egyrészt a hagyományos Huawei gyors töltéssel rendelkező készülékeket is feltölti, illetve más gyártó azon termékeivel is gyorsan tölthetünk, amelyek a QC 2.0-át támogatják. Ez egyébként nagyjából egy olyan 30%-os töltés gyorsulást jelent gyors töltés esetén. Ez nem olyan gyors, mint hogyha Supercharge-al töltenénk fel a kompatibilis eszközöket, ami ugye mondjuk a P10, P10 Plus vagy éppen a Mate 9. Viszont így is gyorsabb a töltés, mint egy hagyományos külső akkumulátorral. Érdemes lesz megnézni a tesztünket is erről, hiszen össze fogom hasonlítani egy hagyományos töltővel, illetve más eszközökkel ezt a AP08Q modellt, hogy megmutassuk, mennyivel tud gyorsabban tölteni. Feltölteni, hogyha szeretnénk, akkor igazából használhatjuk hozzá a hagyományos telefontöltőket, ami 4,5-5,5 volt közötti feszültséggel rendelkeznek. Hogyha gyors töltőt használunk, ami 8-9-10 volt közötti, azzal sincs probléma, tehát azzal is bátran feltölthetjük, illetve akár még a 11 és 13 volt közötti feszültséget is le tudja kezelni. Tehát igazából tényleg eléggé széles spektrumban van lehetőség arra, hogy feltöltsük ezt a beépített 10.000 mAh kapacitást, illetve leadni 4,75, illetve 5,25 volt között ad le normál töltésnél, gyors töltés esetén pedig 8,55, valamint 9,45 volt közötti feszültséggel dolgozik. Nyilván ezt egyébként a beépített elektronika szabályozza a készülék igényeinek megfelelően. Nagyjából egyébként ezt úgy kell elképzelni, hogy így kb. Ennyi benne az akkumulátor telep, és itt ezen a részen található meg egy elektronika, ami szabályozza a lipolimer akkumulátorok működését. Ennek a célja az nyilván, hogy biztonságosan tudja feltölteni a készüléket. Elvileg például a Huawei P9-et egyébként ez a 10.000 mAh 2-2,5 alkalommal kb. Fel tudja tölteni 100%-ra nulláról. Nyilván egyébként ezeknek az akkumulátoroknak nem az az elsődleges célja, hogy a töltőt helyettesítsék, hanem inkább az, hogyha úton vagyunk, nincs konnektor a közelben, akkor is rá tudjunk tölteni a készülékre merülőben, hogy tudjuk még azt tovább használni. Erre pedig tökéletes ez a 10.000 mAh. Egyébként gyakorlatilag a standard töltéssel egy Honor 7-est, a gyártó ezt a modellt adja meg gyári referenciaként, tehát egy Honor 7-es készüléket normál töltővel 7 óra 30 perc alatt lehetne, elnézést, rosszul elfogalmaztam, tehát egy Honor 7-et 0-ról 31%-ig 30 perc alatt fel tud tölteni, még hogyha a gyors töltőt nézzük, akkor 50%-ig is képes felmenni ugyanez gyors töltéssel, ami azért egy 20% extrát jelent. Ez volt tehát a Huawei AP08Q típusú 10.000 mAh kapacitású akkumulátor. Kövessétek továbbra is a Huawei blogot, sziasztok!